Ahogy közeledünk az év végéhez, egyre több helyen láthatjuk árusoknál, boltokban a pirotechnikai eszközöket. Van azonban néhány fontos szabály, amit érdemes átgondolni a beszerzés előtt. A jogszabály 4 kategóriába sorolja a termékeket. A 4-es kategóriába tartozók a lakosság számára nem elérhetők, és csak pirotechnikusok használhatják fel. A 3. kategóriába kisebb kockázatú termékek tartoznak, december 28-ától vásárolhatóak meg, és december 31-én este 6 órától, január 1-e reggel 6 óráig használhatóak föl, magán- és közterületen egyaránt. Ezek javarészt nagyméretű telepek, a konténerekben és a boltokban a legnagyobb kockákat, ha keresi a lakosság, ezek a 3. kategóriás termékek. Az ide tartozó termékek tehát csak néhány napig vásárolhatók és tárolhatók, ugyanis a fel nem használt tűzijátékokat január 5-éig vissza kell vinni a vásárlás helyszínére, ahol az eladó köteles visszavenni azokat, de nem köteles visszafizetni az árukat. Az 1-es és 2-es kategóriába tartozó úgymond játékos termékek, mint például a földi forgó, tűzkarika, UFO vagy a sikoly egész évben megvásárolhatók, és magánterületen egész évben, míg december 28 és 31-e között közterületen is felhasználhatók. Nem mindegy azonban, hogy hol szerezzük be az eszközöket. Gyakran mondják vevők, hogy előző években futártól vásároltak, külföldről behozott és futárszolgálat által kézbesített termékeknél. Ezt a magyar törvények tiltják, és megvan a racionális oka, hogy miért, ugyanis a tűzijáték telepekben, a csövekben a hatóanyag meghatározott sorrendben van összepakolva. Ez egy futásszolgálat esetleg dobálja a terméket, és fejreáll a tűzijáték telep, összekeveredik, és hibás működést, esetleg balesetet okozhat. A termékeken mindig keresünk a magyar nyelvű használati utasítást, ami előírja a megfelelő védőtávolságot és a felhasználó életkorát is. Ezek mellett figyeljünk a szavatossági határidőre és a megfelelő tárolásra is. De a legfontosabb a balesetek elkerülése érdekében, hogy csak működési engedéllyel rendelkező üzletből legális árusítóhelyről vásároljunk pirotechnikai terméket.